Viszont az úriember is ide figyelje, mert pikpak kell készülni, és ilyet még egyszer csak akkor lát, ha eljön. Megcsípkedi a szirmokat. Ugye nagyon gyorsan kell vele dolgozni. Nagyon egyszerűnek tűnik, de nem az. Közben félszemmel láthatjuk, hogy a szára most kapja meg a zöld színt. És el is készült a rózsának a feje. Ez már 10 év múlva tehetséges kezdő lesz. És először 6 hónapra csinálja? Nem. Pedig 6 hónapra csinálja. Tényleg? Komolyan. 6 hónapig ezt tudják tanítani. Így van. És mekkora tüdők kell ehhez, hogy fújni lehessen azt a... Cigarettázni nem lehet. A kollégák 2 doboz cigit el lemondta. Tényleg? Persze. Ő nem, meg én. Ő meg egy másik, amikor szabadnapos. És nem viccel, komolyan. Közben ugye a rózsa elkészült, leválasztotta a csőről, és az lesz a szára, már megkapta a zöld színezést. Ahogy hűl ki, majd fogjuk látni, hogy valóban zöld a szára. Hozzáragasztja a szárát, levágja a megfelelő mennyiséget, kialakítja a hosszúságát. Nem, de ami felesleg, azt ugye le fogja vágni. Itt már színeseket gyűjtik külön. Igen, és azt újra hasznosítja. Igen, és oda nem nyúlunk bele. Ja, már forró. Nagyon forró, így van. És egyenes vagy görbe szára legyen? Gyors választ kérnénk szépen. Egyenes. Jó. Azért kértünk ugye gyors választ. Nem tudná már elgörbíteni. Tehát annyira gyorsan kihűl az üveg, viszont láthatjuk, hogy valóban zöld a szára. Senkit Milyen szép nem... citromsárga. Hát az még nem az. Az lesz. Holnapra, nem? Így van, így van. Ezt a gyönyörű szép sárgát Igen. vették föl. Már 3-szor megmutattuk. Nem baj. Nem baj. Nem, megkapta a pici levelét is egyébként. Hát igen, mint a bankát, ugye? Igen. Igen. Kialakította a formáját a levélnek, és meg fogják mutatni közelebbről, de senki ne nyúljon hozzá. Minimum 600 fokos. Ide a közelébe lehet tenni a kis kacsókat. Hát milyen forró. Miért a tiéd lesz? Alkos. Szép, szép. Megvan. Szuper.